Sziasztok! Hoztam nektek a júniusi jóslatokat. A horoszkóp szerint mind a 12 csillagjegyen végigmegyünk, megnézzük, hogy milyen energiák lesznek. Természetesen egy kollektív kirakás, nem rezonálhat mindenkivel. Ha személyre szabott jóslást szeretnél, energetikai tisztítást, akkor jelentkezhetsz a Facebookon privát üzenetben. No, nézzük! Kezdjük a kosokkal. Júniusban milyen energiák lesznek? Úgy látom, hogy családi tekintetben döntések lesznek. Sokatoknál van olyan, hogy esetleg szülőknél vagy a családban műtét. A kártyáim azt üzenik neked, hogy nagyon hamari gyógyulás van, most a hasban lévő dolgok, azt látom, de betegség tekintetében látok javulást. Tehát a családban, hogyha műtétre vagytok kiírva, hasban lévő dolgok, akár anyukánál is, úgy látom, hogy hamar fordulópont lesz és gyógyulás, ott vannak az értékek. Munka tekintetében egyébként nem látok problémát, hiszen folyamatos a pénzáramlás, ha munkát keresel, viszont jöhetnek hozzád pozitív energiák emberekből, akár családtagoktól, valamit ha ajánlanak, akkor a stabil és hosszú távú lesz neked. Ott van a szerencse. Ha párt keresel, akkor vigyázni kell az energiákkal. Úgy látom, hogy blokkok letétele folyamatban van, a negatív energiák, vagy válás, vagy toxikus kapcsolat letétele. Ha úgy érzed, hogy blokkolva vagy, most a szívcsakrán van a hangsúly, akkor ki kell tisztítani, hogy be tud vonzani, aki számodra pozitív. Le kell tenni a félelmeket, így van, hónap végére meg is lesz, hiszen ott a spirituális fejlődés több dologban segítenek neked, hallgass a megérzéseidre, és kér segítséget fentről. Húzok neked egy pozitív megerősítést. Megnézzük, mit üzen a kártyám neked. Egyre jobban érzem magam a bőrömben. A csatornatagoknak készítem a szerelemmel kapcsolatos videókat. Hogyha szeretnél csatlakozni, megteheted. Minden leírást megtalálsz a videó alatti boxban. Megnézzük, ha párt keresel, vagy ha kapcsolatban vagy, milyen energiák lesznek június hónapban. No, nézzük, hogy a bikáknak mit hoz a június, milyen energiák lesznek. Milyen változások? Úgy látom, hogy új dolgok, és teljesen pozitívan pénzáramlást látok egyébként, kommunikációt, valami most elindul az életedben, karmikus dolgok. Az is lehet, hogy a munkában, hogyha megakadás volt, le tudod tenni azokat az embereket, akik idegesítenek vagy negatívak. Hónap elején pozitív energiák lesznek, úgy látom, hogy plusz pénz, akár fizetésemelés, bármi, ami hozzád jön, nem várt pénzek is. Viszont az emberekkel vigyázni kell, akár a családban vagy a munkahelyen nem érdemes konfrontálódni, hiszen sok az energia vámpír, aki ráteszi az energiát, a féltékeny ember az életedbe, le kell zárni ezt a veszteséget, ami meg is lesz, hiszen el tudod távolítani, le tudod zárni ezt az energiát, az is lehet, hogy munkahelyet váltasz, és egy családias környezetben, egy stabil környezetben találod magad, megfelelő energiákkal és emberekkel. Nem látok problémát a párkapcsolatban sem. Úgy látom, hogy az összeköltözés, költözés nálad vagy a családban maximálisan támogatva van, hiszen látunk hivatalos dolgokat, házzal kapcsolatban, akár ügyvédet. Ragaszkodj ahhoz, amit elterveztél, mert hosszú távon, még ha egy kicsit nehezen is indul meg, számodra pozitív lesz, tehát ingatlannal, munkával, hivatalos üggyel kapcsolatban ott van a stabilitás, összeköltözés, költözés, akár nyaralás, hiszen a gyermekekkel is látok kiruccanásokat, több alkalmat is, esetleg tengerparti utazás. Úgy látom, hogy meg lesz rá a pénz. Húzok egy pozitív megerősítést is neked.
Jól érzem magam, jó dolgok történnek velem. A csatorna tagoknak készítem a szerelemmel kapcsolatos videókat, ha csatorna tag szeretnél lenni, te is csatlakozhatsz a videó alatti boxban, minden leírás megtalálsz. Megnézzük, hogy a párkapcsolatban lévőknek, párkeresőknek mit mutat a kártyám. No, nézzük, hogy az ikreknek mit mutat a cigánykártyám, milyen energiák lesznek júniusban. Úgy látom, hogy szerelem területén lehetnek megoldások és döntések, hiszen a családban nincs probléma. Szeretetteljes, stabil alapok vannak, úgy látom, viszont döntések lesznek, sokatoknál egyébként tanulással kapcsolatban is vágyaid szerint valamit el tudsz indítani, hiszen ott van a határozottság, az emberek, akikkel körül vagy véve, úgy látom, hogy pozitív energiában vannak. A kártyáim azt üzenik, hogy ha esetleg műtét lenne, hastályékot látok most, nagyon hamar megvalósul, és csupa pozitív energiával, úgyhogy nem kell félni, hogyha műtét vagy orvosi papírok vannak, arra is lesz megoldás. Sokatoknál egyébként külföldi ihletettségű dolgok vannak, akár munkahivatalos ügy, mindenre meg lesz a megoldás, ha pénzt vársz, és akadályokba ütköztél, ott lesz az is. Sokatoknál ugye külföldi munka, ami előtérbe kerül, így van, hiszen több forrásból fog jönni a pénz, ott a megfelelő munka, akár plusz bevétel, hiszen több tevékenységet is látunk, vagy mintha több forrásból jönne a pénz, az anyagi stabilitás hónap végére ott lesz nálad, illetve a családban. Húzok egyet a pozitív megerősítések kártyámból is. Megnézzük, hogy mi az üzenet számodra. Ha bízom magamban, másban is megbízok. A csatornatagoknak készítem a szerelemmel kapcsolatos videókat. Ha csatornatag szeretnél lenni, te is csatlakozhatsz. A videó alatti boxban minden információt megtalálsz. Megnézzük, hogy mire számíthatnak júniusban a párkeresők, illetve a szinglik. No, nézzük, hogy a rákoknak mit mutat a cigánykártyám júniusra. Milyen energiák lesznek, milyen fordulópontok, mire érdemes figyelni. Sokatoknál úgy látom, hogy házzal kapcsolatos ügyek beindulnak, akár festés, szépítés, új bútorok. Úgy látom, hogy több minden változtatás is lehetséges a ház körül, nálad, illetve a családban. Az is lehet, hogy úgy érzed, hogy valami megakadt, vagy hogyha esetleg szakmunkások voltak, valamit felújítasz, kicsit nehezebb energiák vannak, de úgy látom, hogy lesz megoldás, lehet egy kicsit elhúzódik az ügy. Így van, de hónap végére ott lesz az anyagi stabilitás, az új dolgok, akár gyermekszületése is támogatva van, hiszen látunk egy új generációs értékes gyermeket a családban. Úgy látom, hogy munka tekintetében, ha munkát szeretnél, arra is lesz megoldás. A kártyáim azt üzeni neked, hogy küld az önéletrajzodat, mert valami begyorsul, ha úgy érzed, hogy megakadtál, hiszen a tolvaj lapja homályos dolgokat is mutathat. Fejben kell lenned, ragaszkodj ahhoz, amit elterveztél, és lesz megoldás, valami elindul. Az is lehet, hogy egy olyan csoportban leszel, vagy olyan munkát kapsz, ahol megfelelő spirituális emberek, pozitív emberek lesznek, valamit most elindíthatsz, sokatoknál spirituális tanulás is egyébként, vagy egy új párkapcsolat bevonzása, amit szeretnél el kell indítani, kér fentről segítséget, hiszen ott van a stabilitás, valamit most el tudsz indítani. Begyorsulnak a dolgok minden tekintetben ebben a hónapban nálad. De akár utazást és kirándulást is jelenthet a kártya, harmonikus kommunikációkat. Húzok egyet a pozitív megerősítés kártyámból is neked. Testem, lelkem, szellemem épp és egészséges. A csatorna tagoknak készítem a szerelemmel kapcsolatos videókat, megnézzük, hogy júniusban milyen energiák lesznek, aki párkapcsolatban van, vagy párkeresésben.
A videó alatti boxban te is csatlakozhatsz, elolvashatod a leírást. No, nézzük, hogy az oroszlánoknak mit mutat a cigánykártyám. Júniusban milyen energiák lesznek, milyen fordulatok. Az emberi kapcsolatokban egyébként nem látok problémát. Úgy látom, hogy határozott vagy, meg tudod valósítani a céljaidat. A gyermekekkel kapcsolatban látok egyébként vagy hivatalos dolgokat, döntéseket, ami megakadt a családi kapcsolatokban. Úgy látom, hogy az energiák kiegyenlítettek. Ott van a szeretet, így van. Ha egy kicsit távol voltatok egymástól, most látok találkozásokat, együtt töltött időt. Valami most megindul. A kártyáim azt üzenik neked, hogy a tiszta gondolataiddal sok mindent elérhetsz, akár egy kis plusz pénz, olyan, mintha küldenék neked a jó lehetőségeket, tiszta gondolatokat látok, az energetikai rendszerrel úgy látom, nincs probléma. Valamit elindíthatsz most, hogyha ingatlannal kapcsolatos dolgot tervezel, akár felújítás, vagy akár adásvétel, bármi, hiszen több lehetőség közül tudsz választani. Sokatoknál egyébként helyváltoztatást, költözést is mutat a kártya a párkapcsolatban. Mindenre lesz megoldás, úgy látom. Így van, hiszen a munkában, hogyha szeretnél változtatást, ott van a stabilitás, el kell indítani a dolgokat. Húzok egyet a pozitív megerősítés kártyámból. A mosoly nem kerül semmibe, ezért alkalmazom nap mint nap. Készítem a videókat a csatornatagoknak a szerelemmel kapcsolatban, megnézzük, hogy mi várható a párkapcsolat, illetve párkeresés terén. Te is csatlakozhatsz a csatorna tagság csatlakozásával kapcsolatban, mindent elolvashatsz a videó alatti boxban. No, nézzük, hogy a szüzeknek mit hoz ez a hónap, milyen energiák lesznek, mi várható júniusban. Úgy látom, hogy volt nagyobb kiadás a családban, vagy a gyermekeknél, az is lehet, hogy házzal kapcsolatban, hiszen ott vannak a papírok a gyermekeknél, most egy lánygyermeket látok, valami beindul. De egyébként ott van a szerencse minden tekintetben, ha úgy érzed, hogy sok volt a pénzkiadás, akkor úgy látom, hogy kiegyenlítődnek az energiák, hiszen ott áll a szerencse ingatlannal kapcsolatban, gyermekekkel kapcsolatban. Akár tanulást is mutathat a kártya, hogyha szeretnél esetleg tanulni, úgy látom, hogy emberekkel leszel körülvéve, te ki tudod választani, hogy ki, aki téged épít, ki, aki nem megfelelő energiával van. Úgy látom, ha párkapcsolatot keresel, ott vannak az ismerkedési lehetőségek, viszont valami nagyon gátolva van. Sokatoknál van ugye hármas kapcsolat, hiszen több embert is látunk. Most valami lezárásra kerülhet ezzel kapcsolatban, a negatív energiákat el tudod távolítani, ha toxikus kapcsolatban vagy, ki kell lépni, hiszen már rég lejárt a karma. Ott vannak a megoldások, hatalmas spiritualitást látunk, hallgassa meg érzéseidre, hiszen üzenetek jönnek fentről neked. Nyugodtan kérheted a fentiek segítségét, úgy látom, hogy hó végére valami kiderül párkapcsolatban, ami személyeket el tudod távolítani, lezárhatod a hármas kapcsolatot. Tiszta energiákkal tovább tudsz menni. Sokatoknál ugye válás van, akár házzal, pénzzel kapcsolatos dolgok, amit veszteségként éltél meg, hónap végére tiszták lesznek az energiák. Kérdezzük meg a pozitív megerősítés kártyámat, mi az üzenet számodra. Minden változás belőlem indul, szeretettel állok mindenkihez. A csatornatagoknak készítem a szerelemmel kapcsolatos videókat. Ha te is csatornatag szeretnél lenni, csatlakozhatsz a videó alatti boxban, minden leírást megtalálsz, megnézzük, ha párkapcsolatban vagy, illetve párkeresésben, milyen energiák lesznek június hónapban. Nézzük, hogy a mérlegek mire számíthatnak júniusban, milyen változások lesznek.
új energiák lesznek. Úgy látom, hogy egy kislány nagyon le akar születni a családban, ami gátolva volt, az is lehet, hogy próbálkoztatók, mégsem jött össze. Most hirtelen megoldások lehetnek, úgy látom. Egy új generációs kislányt látok most, aki le akar születni, úgyhogy ha gyermeket tervezel, bátran lehet próbálkozni. Úgy látom, hogy nehéz energiák vannak a munkában, az is lehet egyébként, hogy valaki féltékeny rád, most egy hölgyet látok, szépen ki tudod ezt az energiát egyenlíteni, ha nem foglalkozol vele, leteszed a kétes dolgokat. Betegség tekintetében nem látok problémát, esetleg a kéz, a láb területére kell fókuszálni. Így van. Hivatalos ügymunka tekintetében, ha valami megakadt, akkor tiszta gondolatokkal el tudod indítani, akár anyagi, akár munka területe. Úgy látom, hogy a nehéz energiák hó végére már megoldásra kerülnek, akár külfölddel kapcsolatos munka, költözés, nyaralás, bármi, amit szeretnél, az most megvalósítható, elindíthatod ezt az energiát. Húzok egyet a pozitív megerősítés kártyámból. A boldogságot választom, szeretetben élek. A csatorna tagoknak készítem a videókat a szerelemmel kapcsolatban. Megnézzük, hogy június hónapban mi várható, hogyha párkapcsolatban vagy, illetve ha párt keresel. Minden információt ezzel kapcsolatban megtalálsz a videó alatti boxban. Ha csatlakozni szeretnél, plusz tartalmakhoz jutni, akkor csatlakozhatsz. Na nézzük, hogy a skorpiók mire számíthatnak június hónapban, milyen energiák lesznek, milyen változások. A kártyáim azt üzenik, hogy az egészségedre fokozott figyelmet fordíts, az is lehet, hogy légúti megbetegedés, allergia, aszma, ajánlatos homeopátiás szereket, vitaminokat szedni. Úgy látom, hogy párkapcsolati tekintetben nincsenek blokkok, gyönyörű energiák, valamit most el tudsz indítani, akár egy lélektársi kapcsolat is vágyaid szerint most beindulhat. Sokatoknál van olyan, hogy válás vagy hármas kapcsolat letétele, toxikus kapcsolat letétele, hónap végére olyan, mintha felszabadulnál ezt az energiát, tudod mozgósítani. Úgy látom, hogy így van, olyan embereket fogsz letenni ezzel kapcsolatban, akik téged gátolnak. Lesz fenti segítség. Úgy látom, úgyhogy kérd az angyalok, a fenti fényvilágok segítségét, hiszen valami most elindul az életedbe. Leteheted most a blokkokat, egy karmikus fordulat, és hó végére úgy látom, hogy akár munkán agyaltál, vagy hivatalos ügyen, ami meg volt akadva, szerencsével megvalósul minden, az akadályok elhárultak. Hiszen sokatoknál van olyan, hogy régóta akadozik minden, akár munka, akár hivatalos ügy tekintetében. Megkérdezzük a pozitív megerősítés kártyámat. Mi az üzenet számodra? A napot belül hordozom, fényem egyre ragyogóbb. A csatorna tagoknak készítem a videót a szerelemmel kapcsolatban. Ha te is szeretnél csatlakozni, megteheted a videó alatti boxban, minden leírás megtalálsz. Megnézzük, hogy júniusban mi várható a párkapcsolatban élőknek, illetve a szingliknek. No, nézzük, hogy a nyilasok milyen energiában lesznek júniusban, mi várható, milyen fordulópontok lesznek. Úgy látom, hogy párkapcsolati tekintetben voltak kisebb viták, összeütközések. A kártyáim azt üzenik neked, hogy ne nagyon menj bele, hiszen látom, hogy a kis lelkedben valami nem tetszik, valamit negatívan éltél meg, ki fog egyenlítődni ez az energia. Így van, még ha nehezen éled meg akkor is, valami hó közepére már beindul. Légy határozott, azt üzeni a kártyám, és légy fejben. Nem kell pörgetni a negatív gondolatokat, hiszen minden kisimul, ott vannak az örömök. Úgy látom, hogy valamit elindíthatsz, akár egy nyaralást, utazást, hiszen a hajó szimbóluma a víz melletti nyaralásokat mutatja. Így van.
úgy látom, hogy párkapcsolati tekintetben az energiák teljes mértékben kiegyenlítődnek, hogyha esetleg hármas kapcsolatban vagy, hallgass a belső megérzéseidre, hiszen olyan, mintha egy új karmakör lenne az életedbe, valamit le tudnál tenni. Nem érdemes a toxikus kapcsolatokat egyébként magad előtt toszogatni. Látom, hogy sokan akarjátok már lezárni, ott van a kínlódás, akár válás, akár hármas kapcsolat. Le kell zárni, és megkönnyebbülsz hónap végére, így van, ott vannak a döntések, a vágyaid, felszabadulása, akár nálad, vagy a családban van ilyen válás, hármas kapcsolat. Pontot kell tenni a végére, hiszen az energiák itt kiegyenlítődnek, a jövőben harmonikus kezdet lehet neked. Húzok egyet, a pozitív megerősítés kártyámból megnézzük, mi az üzenet számodra. Nem törődöm azzal, mit gondolnak rólam mások. A csatornatagok részére készítem a videókat a szerelemmel kapcsolatban. Megnézzük júniusban, milyen energiák lesznek, ha párt keresel, illetve a párkapcsolatban vagy. Te is csatlakozhatsz. A videó alatti boxban minden leírást megtalálsz. No, nézzük, hogy a bakoknak mit hoz ez a hónap. Júniusban milyen változások lesznek, milyen energiában leszel, mire érdemes figyelni. Úgy látom, hogy párkapcsolatban nincsenek problémák, kisebb összeütközések, de az is kiegyenlítődik. A kártyáim azt üzenik neked, hogy ne halogass tovább, ha esetleg kivizsgálást szeretnél, hasban lévő dolgokra kell figyelni, akár műtét is, úgy látom, hiszen csúszások vannak ezzel kapcsolatban. A kártyáim azt üzenik neked, hogy az egészségedre most figyelj folyamatosan, így van, fokozatosan figyelj az egészségedre, akár az emésztés, hasban lévő dolgok, tehát az is lehet, hogy a stressz helyzet éppen a gyomorra megy ezzel kapcsolatban. Úgy látom, hogy valamit elindíthatsz, homeopátiás szerekkel valami kiegyenlítődik. A kártyáim arra hívják fel a figyelmet, hogy a családi kapcsolatokban anyukával, apukával nincs probléma, nyugodtan te is kezdeményez, ott van a harmonikus kommunikáció, a találkozások. Tehát ezzel kapcsolatban gyerekeknél, anyukánál, apukánál úgy látom, hogy az energiák kiegyenlítettek. Betegség tekintetében kell fókuszálni a dolgokra, kivizsgáltatni magad, akár egy vérkép, hölgyeknél mammográfia, nőgyógyászat, be kell iktatni. Húzok egyet a pozitív megerősítés kártyámból. Amit gondolok, mondok és teszek, összhangban van egymással. A csatorna tagoknak készítem a szerelemmel kapcsolatos videókat. Megnézzük, hogy ha párkapcsolatban vagy, illetve szingli vagy, akkor a június hónapban milyen energiák lesznek. Te is csatlakozhatsz, minden információt megtalálsz a videó alatti boxban. No, nézzük meg, hogy a vízöntők milyen energiában lesznek júniusban, mire számíthatnak, milyen fordulópontok lesznek. Ó, ismerettségeket látok, hogyha párkapcsolatot keresel, akkor minden energiádat fektess be, mert úgy látom, hogy jön megfelelő személy hozzád, kezdeményezést látok egyébként, de ha úgy érzed, hogy abban a párkapcsolatban, amiben most vagy, vagy esetleg válni szeretnél, le tudod zárni nagyon hamar, felszabadulsz, és jönnek jó lehetőségek, olyan emberek, akiket még nem is ismersz. Tehát párkapcsolatban fordulópontok jöhetnek, így van, hiszen sokan ugye hivatalos ügy, bíróságügy, válás, osztozkodás, házzal kapcsolatban, így van, és költözés is. Úgy látom, hogy a költözéssel nem lesz probléma, lemegy rólad ez a negatív energia esetleg, hogyha válásban vagy, hiszen ott vannak az eredmények, a költözés támogatva van, úgy látom, de akár utazás is, hiszen sokatoknál van olyan, hogy másik városba költöztök, külföldre, akár dolgozni is, vagy lakni, valamit most el tudsz indítani, indítsd el,
mert maximálisan támogatva van, akár utazás, hiszen látjuk, hogy az úton pénzt kell költeni, új kocsi vásárlása, így van, hiszen látunk, úgy látom, hivatalos ügyet ezzel kapcsolatban, a kártyáim azt üzenik, ha gépkocsit vásárolsz, ott van a szerencse, csak jól meg kell nézetni. Arra is lesz megoldás. Megkérdezzük a pozitív megerősítés kártyámat, mi az üzenet számodra. Minden helyzetből kihozom a legjobbat, hiszen támogatva vagyok. A csatorna tagoknak készítem a videókat a szerelemmel kapcsolatban. Megnézzük, hogy júniusban milyen energiák lesznek, ha párkapcsolatban vagy, illetve ha párt keresel. A videó alatti boxban te is csatlakozhatsz, minden információt megtalálsz. Nézzük, hogy a halak mire számíthatnak júniusban, milyen energiák lesznek, milyen fordulópontok. Úgy látom, hogy nagy agyalásban vagy a családdal, akár egy tengeren túli utazás, kirándulás, wellness hétvége, tehát távolságot látok, amit megteszel, most tervezheted, ne toszogasd a dolgokat, mert meg fog valósulni. Tehát a családdal, gyermekekkel valamilyen utazást tervezel, akkor az ott van, akár többszöri utazás is, rövidebb utazások is, hiszen meg lesz hozzá az anyagi dolog. Így van, gyermekekkel, pároddal, úgy látom, az energiák kiegyenlítettek a családdal is. Betegség tekintetében a hasban lévő dolgokra nagyon kell figyelni. Orvosi papírokat látok ezzel kapcsolatban, úgyhogy ha nehezek az energiák, hiszen műtét is van, vagy olyan dolog, amit toszogatva van, ha műtétre válsz, úgy látom, az is hosszabb folyamat, negatív energiák vannak. Érdemes mindenképpen az energetikai rendszer tisztán tartására fókuszálni, hiszen az is sokat segíthet, ha a csakrákat, meridiánokat megtisztítjuk, így van, hiszen pozitív változás ott van, tehát az egészségre nagyon kell fókuszálni most ebben az időszakban, de úgy látom, hogy anyagi tekintetben megvan a pozitív energia, valamit most elindíthatsz, hatalmas spiritualitás van, úgy látom, hogy amit el szeretnél indítani, küldik neked az üzenetet fentről, meg fog valósulni, tiszta gondolatokra fókuszálj most, mert ott a segítség fentről. Húzok egyet a pozitív megerősítés kártyámból is. Beengedem a változást az életembe. Ha csatornatag szeretnél lenni, akkor csatlakozhatsz, a videó alatti boxban mindent megtalálsz, készítem a csatornatagok részére a szerelemmel kapcsolatos videókat. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, csodás június kívánok nektek, úgy, ahogy elterveztétek.